Na sziasztok, én vagyok az MyMiaTonet, és visszatérnék hardcore sorozatomhoz. Ugyebár az előző részben ott hagytuk abba, hogy megcsináltam a házat. Igen. És videón kívül annyit csináltam, hogy itt megcsináltam, ahogy látjátok, a farmot. Kicsit jobban benépesítettem az erdőt. Ugye itt van a búza, itt van egy répa, és a padlót még a videó után megcsináltam, meg ugye a fákjázást, meg a kerítést, meg a farmot. Aztán ennyi. A mai részre inkább bányászást terveznék, tehát bányászunk, ja. Akkor viszont kell nekem fákja. Jó, mennyi van nálam? 0. Oké, akkor viszont majd kell fát szednem. Ja igen, miközben öltem kint egy aranyszettes zombit. Ugyebár úgy kell megölni az aranyszettes zombit, hogy mindenképpen dobjon valamit, hogy az utolsó ütésnél felugrasz és úgy ütöd meg, és dobott nekem egy aranysisakat, meg egy arany lábszárvédőt. Úgyhogy ez tök jó. Mert most már van némi védelmem is. És nem kellett nagyon cuccolni. Na. Jó, fa még mindig nincs, akkor kimegyünk, vágok egy kis fát. Viszek egy crafting table-t, meg egy sütőt. Aztán indulhatunk lefelé a bányába. Mert ugyebár mi még nem bányáztunk. Jó, a Minecraft zenét mindjárt kikapcsolom, csak még ezt a fát kivágom. Így, nem kell ide Minecraft zene. Elég az én hangom. Jó, ahogy látjátok, még a tengerpart ugyanaz. Azt is majd szerintem a 4. részben próbálom megcsinálni. Nem tudom egyébként hányadik résznél tartunk, de semmi gond. Na, lassan mehetünk, csinálok még fákját, meg szedek követ, meg csinálok még csákányt, és akkor mehetünk is lefelé. Oké, ez meg is volna. Ezt már is beváltom. Fú, mennyit csináljak? Ennek a fele. Plusz még egyszer a fele. Jó. A feléből csinálunk fákját. 52, akkor már legyen 64. Jó, még egyet. Így. Többiből meg készül a csákány. Egyébként lehet, hogy a szoba elrendezés majd máshogy lesz, még nem tudom. Hát szerintem kéne követ, mert nincsen. Úgyhogy addig is mélyítem még ott a bánya lejárómat. Nem tudom, hogy barlangot válasszak, vagy pedig inkább ilyen barlang cuccban ássak lefelé. Még nem tudom. De szerintem valószínű, hogy ez lesz. Mert barlang elég messze van innen. Bár a hegy túloldalán van egy, de mindegy, nem szeretnék oda menni. Lehet, hogy inkább ide craftolok egy izét, az kész. Aha, az lesz. Ide craftolok egyet, az cső. Egy fákját. Így. 3 csákány fog készülni. Ja, meg is vagyunk. Ezt kiszedem. És akkor áshatunk tovább. Kicsit elrendezkedek. Jó. Oké. Így jó. És akkor áshatunk is tovább, a mi kis barlang lejáró cuccunkba. Ezt gyorsan betöröm. Jó. És akkor remélem találunk egy barlangot, ha nem, akkor viszont tényleg barlangokba kell majd mennünk a hegy túloldalán, vagy pedig keresünk egy jó kis barlangot, bár amiket itt találtam, az
Nagyjából csak ilyen egy lyukas volt. Kb. 18-kor kezdtem a videót. Jó. Most kiszámoltam, hogy 20 perces legyen, mert ugye bár én mindig 20 perces videót csinálok. Úgyhogy ez megint csak így lesz. Bár hallok vizet. Megtaláltam vasat, úgyhogy ez jó jel. Itt lesz valahol pedig a barlang. A barlanghangokat is hallom. Jó van, közel vagyunk. Nem, ez az. Föld. Itt hallom jobb oldalt a vizet. Meg is van. Ennyi. Neki apró. Meg is találtam, bár hogyha előrefelé ások, akkor szerintem pont nem megyek fölötte, alatta. Kicsit feljebb jumpolgatok, és akkor majd úgy jövök lefelé. De ez érdekes. Bárány! Au. A víz idegesít engem, titeket nem. Mindegy, ha engem idegesít már, akkor is elzárom. Itt világít egy piros szemű köcsög. Na, ezt megvárom, míg elzárul, aztán mehet a fighting. Fight. Na, gyere! Küzdjünk meg! Úgyis én nyerek, úgyhogy hiába... Jaj! Úgyhogy hiába küzdesz itt nagyon. Jó, itt nincsen semmi. Szén. Jaj, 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 jaj. Ez mi a szar, hogy ennyi mob van? Most én kempeleket játszok. Jaj! Ennek nem lesz jó vége, hogy ennyi csontváz. A blokkot? Jaj, nem áll! Nem áll! Nem beragadt a billentyű. Jaj! Még egy azért segbe kell lőnöd, hülye. Jajjaj. Köcsögök támadása. Epizód 2. Így. Be vagyok védve. Mi a szar? Hogy jöttél fel? Az anyádat. Ja, csináltam nektek lépcsőt. A jó néni kédes. Menj innen! Pont, vász támadás! Szép volt. Egymást, hülye! Ha meglőtt téged. Daj. Ez az. Anyád, mennyi minden. Fú, most leszpónolt egy újabb adag. Csak egy csatamezőt. Semmi? Senki? Mehetek? Jó. Júj. Menjünk erre. Semmi. Júj! Támadnak. Jajjaj, másik irány. Jaj, melyik irány? Itt fogok meghalni, figyeljétek meg. Takarodj. Inkább a menekülés. Júj. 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 Nem megy nekem ez a hardcore most. Lehet, hogy most be kéne fejeznem a részt is, majd holnap. Takarodj. Jaj, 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 jaj. Jaj, jaj, jaj. Hello. Nem kéne nekem oda menni? Ez honnan lőtt? Anyád, mennyi zombi?
Lesz itt XP. Fú, nem gyerek. Inkább hátulról is, azt hiszem. Ilyen támadás után? Fölül is. Mielőtt valami csúszómászóba jön. Most creeperre gondolok. Ilyen vagytok. Jaj, de jó, most elkezd lövöldözni. Elbújok, ezt idejön. Hello. Ennyien vagytok. Ó, akkor a taktika. Jó, most már kimérek nem. Hú, ez a hardcore gyerekek. Azt tudod, már 12 szintű vagyok. Azt a mennyi XP. Nem bűs, belém jönnek. A pók felé megyek. Figyeld, le fog lökni. Tudta! Jaj! A pók és creeper párosítása nem a legjobb. És most jön egy csontvázis. Anyádat. Jó van, azaz. Gyertek, 816-on. Ugye? Nem tudom, hogy most mit csinálok. Beszorítom. Jó, te már bőrös vagy, látom. Egy pillanatnyi vágás lesz itt. Na, itt is lennék, csak egy gyors felvétel restart. Nem tudom, minek kellett. Remélem, ez a bőrke csak ad valamit. Az ilyen bőrúcisokat úgy kell megölni, hogy ezt beütöd, és akkor elvileg ad valamit. Aha, rotten flash-t. Jújjúj! Ez már menő, enchantott kardja van. Beengedjük? Gyere már! Amilyen a kardod, olyan szerencsétlen vagy te. Ez csontvázokat, de utálom. Ez most meghalt? Azt. Gyere, te csúszómászó! Jaj! Romlik a páncélom. Ugye szét is esik. Hoppá! Azért mindjárt betörik a kardom. Jaj! Takarodj már innen! Ki akarok menni? Ez nem igaz, ezt nem hiszem el. Jön egy csúszómászó geci. Cigány. Az igen, mitől robbantál be? Ennyi mobot még életemben nem győztem le. Egyszerre. Most összegyűjtöm a helységnek a mobjait. Aztán megküzdök velük. Vagy inkább csak elindulok erre. És nem talált. De találtam vasat. Úgyhogy az jó. Innen jön a hang. És itt is van. A pók hallja meg, utána már könnyű dolgom van. Jó. Jaj, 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 mit nyomogatok? Mindegyiknek vége van. Legalább vas van benne, de hát most ilyen gyorsan vége van mindennek. Hardcore-nak ilyen gyorsan lesz vége, attól félek. Jújjúj, ezektől félek. Menj, majdnem hoztad a fiadat? Ez egy rossz dolog. Tögölj meg, azaz. Most ezek... Ez mi?
Ez mi a szar? Ez mi, hogy ennyien jönnek egyszerre? Hello. Be fog törni karba. De ennyi mob, mint hogy leszpólolták volna, komolyan mondom. Ennyi mob egyszerre. És még jönnek. Ezt komolyan mondom, ez hihetetlen. Craftolnom kell új kardot, várjatok. Hoppá, nem is így kell. És minek craftoltam amúgy botot, ha van? Na mindegy. Hello. Na jó, van ennyi mobot már. Saját mob farmoló helyem lesz már. Nem fér belém a sok XP. Elcsantolunk? Így egy ilyen... Oppá, crafting table, hülye. Hoppá, rotten flash. Azt nem tudom mire volt jó. Jó, megvan. Mehetünk. Fölfelé. Komolyan mondom, mintha leszpónolták volna, annyi mob zombi jött. Menjünk erre. De le. Vagy nem. Most jön mögöttem valami szardarab. Visszamenjé! Visszamenjé! Ez az. Ezért jöttem én erre. Na, itt lesz egy pók. Jaj, de befostam! Azt a rohadt élet! Oh, azt láttátok, hogy így megrántottam? Úgy befostam. Oh. Na jó, van, megint jönnek a spawnot, gecik. Azt a rohadt, de befostam. Azt láttátok, hogy így megrántottam a szekeret? Oh. Így megrántottam. Úgy befostam. Azt a rohadt élet. Ja, Istenem. Buzi zombik oda leugrottak, úgy befostam. Meg, hogy ebből nem lehetne horrorjátékot csinálni. Anyád, úgy befostam. Annyi, mi ez a sok zombi? Komolyan mondom. Ne, egy riportot írok a Mojangnak. Ami a szar ez? Ennyi zombi. Jaj. Már megint? És érted kettőt? Hát ez nem igaz. Ez, hogy felülről ugráltok lefelé, ezt fejezzétek befelé. Onnan ugrálnak a kis köcsögök. Nem tudom, onnan marogsz, te fejezd be. Legalább Diamondot találjak, ha már így kockáztattam magamat. Ja, Istenem, kanyon. Ez miatlan. NPC bánya sincsen, hát ez annyira jó. Fél mindjárt megint leugrik. Beszarok már. Hogy onnan jön? Ez mit csinál? Hülye vagy? Benned van még az NPC agy? Mindjárt jön még egy. Anyát, hallom, hogy leugrottál. Merre jössz, buzi? Onnan jössz. Jó van már megint. Invázió van, vagy mi? Nem hiszem el már. Jó, itt is van egy. Invázió van már. Ne. Itt lesz alá, gyerekek. Küzdök, értetek?
Jaj. Vissza! Jaj. Szerintem fejezzük be ezt a részt. Nem gondoljátok úgy? Leáll bennem már az élet. Na jó, menjünk föl, hülye. Merre kell menni? Arra kell menni. Ezt fejezzük be most. Ez már rosszabb, mint az amnézia, bazd meg. Fú, de befostam azt a rohadt élet. Ember fosod be így? Hic. Aztán így megrántottam az egeret, úgy befostam. Menj már innen, hol hörögsz? Itt van a járat. Itt nem jöttök át. Fú. Szágjátok. 13-assal jöttem le, talán a bányába. Most 23-as vagyok. Azért érzitek? Oh, el is tört a izém, kurva jó. Sapim. Ez mi a szar volt, amit leraktam? Ja. Hogy menjek ki? Nem. Hát bazd meg. Menj vissza! Visszamenj! Anyádat, hogy kiszöksz. Ezért meghalsz, tudod. Mit dobjak ki? Ezt nem kell. Hello! Végre valami passzív dolog. Bazd meg. Csinálok egy chestet, jó? Most ezt kell kidobnom egyelőre. Ide jó, nem? Na nézzük, épít inkább blokkok, jó? Így, de legalább sorba raknám. Ennyi. Ezt berakom sülni. Egyelőre az érték ide. Ezt is berakom sülni. Oda. Úgyis akkor menjünk ki, arassunk egy picit. Ha már legalább rész végére, ha már annyira elfáradtam. Jaj, 2 répa. Csontom mennyi lett? Ne szívas meg, csak 3 darab. Mit ne vesszünk? Ilyet akármikor tudunk szerezni, ugye tudjátok. Tehát búzamagot vagy búzát akármikor találunk, mert kimegyünk, ütünk pár füvet, az cső megvan. De ha ezt fejlesztenénk, a répát, mert ebből nem lesz annyi. Látjátok, milyen logisztikám van? És mindegyiket megneveztem egyel. Jó, kivéve azt. Na jó, így rész végére menjünk ki, ütögessünk pár füvet, ha már így mondtam. Hogy azért meg legyen a cuccos. A mag. Mindegyik. Na nézzük. Hoppá, egyből egy. Hol van még fű? Hegytetőn? Hol? Ott van nagyon sok fű. Tojás. Anyád. Szóval kell szoknom, hogy nem ugráltok így hegytetőről. És éhezésben, úgyhogy ennyi csirkén van, nem halhatok meg. Ezt ki kell kötni. Tényleg. Tényleg? Szabálynak. Tehát úgy nem halhatok meg, hogyha éhezek. Kár. Ez igaz lenne a legkönnyebb halál. Legluxusabb. Úgyhogy ennyi csirkén van, meg ennyi állat van körülöttem. De mindegy. Ó, mennyi fű. Ez marad már. Menj már innen.
Gasztott. Azt kész. Így tuti meg lesz az összes mag farmomra. És akkor most már végképp nem állhatok meg kaja hiányban, mert ugyebár lesz búzzám, abban meg lesz kenyér. Érted? Nem megsütöm a kenyeret, hanem megkraftolom a kenyeret. Tehát így érted. Na mindjárt meg is volnánk. Ja, 20-at gyűjtsünk szerintem, még 2. Ebből tutik jön 2 darab. 1. 2. Ennyi. Zombi hörgést hallottam. Mondjuk ennyi zombi hörgéstől ki nem hallana már a fülébe zombi hörgést. Komolyan mondom. Megsüketöltem majdnem. Annyi zombi volt. Ezért láttatok ti is, így sorba vonultak, mint a hülyék. Biztos, mint Terráriában most van. Mi az? Várjál, hogy hívják. Mindegy. Véreste, vagy vérnappal van, mi ilyesmi. Ja, Blood Moon, az. Na, pú, geszi. Szóval olyan volt, így vonultak egymás mögött a zombik. Aztán... Fú. Féltem. Főleg mikor így megrántottam a képernyőt. Úgy befostam. Látjátok, ezt pont kiszámoltam, és maradt még 5. És tele a farm. Na, mindjárt mondok valamit. Csak előtte pakoljunk el. Mit lett abból amúgy? Mindegy. Viszont mai epizódunknak vége lenne. Tehát... ja. Tehát... ja, tényleg a vasat kiveszem. Így. Ebből mit craftoljak? Majd craftolok hoppert, ezt begyűjtöm a tojásokat. Mikor tojnak a kis köcsögök. Tényleg megeted majd csirkéket? Ez még jó ötlet. Nem. Automata csirke tojásfarmot találtam most ki, gyerekek. Igen, hozzátok beszélek. Na dugjatok. Orális szex. Na, zabálj már. Menj már rébb. És hadd jöjjek ki. Ó, bazd meg. Aha. Ja. Tehát mai epizódunknak vége is lenne. 5 like után jön a következő rész. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok!